bántó vagy ártó szándék nélkül nyugodtan kimerem jelenteni, hogy Ópályi község nem csak Szabolcs-Szaprán-Bereg megye, hanem általában a keleti régió állatorvosi lovává vált az utóbbi néhány évben. Tehát itt egyszerre ellenkeznek közbiztonsági, bűnügyi, közegészségügyi, járványügyi, pénzügyi problémák, és mindennek a közös kiinduló pontja a magyar cigány együttélés, vagy sok esetben azt mondom, hogy a magyar cigány együttélhetetlenség, ami ezt a települést jellemzi. Nem egyedüli Ópály ebben a nagyon hosszú felsorolásban, de kirívóan nehéz és súlyos helyzetben van ez a település. Éppen ezért kiemelt figyelmet és az átlagosnál jóval kedvezőbb elbírálást érdemel, mind a költségvetési források, mind pedig az esetleges uniós vagy hazai pályázati források szempontjából. A közbiztonság javításában nem elegendő önmagában csak az eddig megtett lépések sorozata. Szükség van arra is, hogy a település egy 100%-os támogatást kapjon a mezőgazdasági szolgálat létrehozásához és folyamatos működtetéséhez. Biztosítani kell a lovas járőrszolgálat feltételeit. Néhány hete egy szóbeli megállapodás már született több gazda vállalata a lovak befogadását és tartását, élelmezését. Most már csak kiképzett rendőrök, polgárőrök vagy mezőrök kellenének ahhoz, hogy igazán hatékony a közbiztonságot megfelelőképpen javító szolgálat elkezdődhessen, és nyilván, hogy szükség van a polgárőrség, a rendőrség, az esetlegesen felállítandó mezőőrség, a hivatásos vadászok és a lakosság szoros együttműködésére ahhoz, hogy érdemi javulást lehessen elérni a közbiztonság terén. És nem utolsó sorban annak érdekében, hogy esetleg mondjuk emberéletet követelő tragédiában ne torkoljon az, ami Ópályban az elmúlt években kialakult. Szükség van a településnek ezen kívül egy térfigyelő kamerarendszer kiépítésére. Ez nem fogják tudni biztosítani a szükséges önerőt. Ezt a segédkiáltást is tolmácsolnom kell a megyei médián keresztül. Ugyanis ahol ilyen térfigyelő kamerarendszereket kialakítottak, ott jelentősen javult. Már csak a kamerarendszer puszta látványától a közbiztonság. És hát ezek 10 milliós nagyságrendű költségeket jelentenek. Ehhez is teljes támogatást nem csak kérek, hanem követelek a település és a település lakóinak nevében. És végül, de nem utolsó sorban, léteznek olyan programok, amelyek a magyar cigány együttélés szinte már elviselhetetlenül súlyos problémáit hivatottak javítani. Ebben is kiemelt elbírálást érdemel Ópály és minden Ópályhoz hasonló helyzetben lévő település. Összességében örvendetes az, hogy elkezdődött tavasszal egy jobbikos interpelláció hatására a közbiztonság javítása, de önmagában ezek a lépések nem lesznek elegendők, és azért időzítettük mostanra a sajtótájékoztatót, mert bár ugyan az időjárás egyelőre kegyes hozzánk, de azért gyakorlatilag már elkezdődött a fűtési szezon. Ilyenkor elszaporodnak a falopások, illetőleg a házak, kertek környékén ilyenkor tűnnek el tisztességes emberek által tartott különböző jószágok. A bűnözési hullám újraerősödését mindenképpen el kell kerülni. Ráadásul történt itt egy példaértékű kezdeményezés a gazdák részéről. Azoknak a gazdáknak a részéről, akiknek döntően a helyi kisebbség, nem azt állítom, hogy a helyi kisebbség minden tagja, de általában a helyi kisebbség köréből kikerülő elkövetők több mint 20 millió forint kárt okoztak az elmúlt 3 évben. Több gazdag, több erdő művelési ágú területet felajánlott a Nemzeti Földalapnak. Ennek egyszerű az elvi indítéka, az állam nem tudja megőrizni ezeket az értékeket, ha nem ad elég pénzt az előbb felsorolt célokra, rendőrségre, mezőőrségre, térfigyelő kamerarendszerre, az együttélési problémák enyhítésére, akkor vegye meg a gazdáktól valós piaci értéken ezeket a területeket, és kezdjen vele, amit akar, amit jónak lát, vagy ha nem akarja megvenni, mert a gazdák kérelmére most már több hónap elteltével nem válaszolt a Nemzeti Földalap, illetve az ópályi problémák ilyen szinten sem érdeklik a kormányzatot, akkor meg vezényeljen ki megfelelő karhatalmat, és tartsa fenn a rendet. De az nem megy, hogy az állam nem védi meg a saját polgárait, jelen esetben az ópályi vagy környékbeli gazdákat, és nem is akarja megvenni ezeket az erdőket. Ráadásul itt minden befektetett forint
meggyőződésem szerint 5-szörösen vagy 10-szeresen térülne meg, mert akár a fokozott rendőri szolgálat, a kamerarendszer, a mezőőrség felállításának és működtetésének költségei sokszorosan megtérülnek, hiszen a bekerülési érték többszörösét tudnák megőrizni, akár a mezőrök, akár pedig a rendőrök. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha van kérdés, akkor szívesen válaszolok. Az egészségügyi vonalon itt a hepatitis Így van. történet, ugye az még Varsóban, Így van. és igazából az merült fel bennem, hogy mindezt miért nem erdélyi kimondja el. Tehát ugye ő a település első embere, és ha valaki rálát és kiboríthatná a bilit, akkor az ő. Amennyire tudom, a polgármester úr helyi szinten megnyilatkozott, hogy miért nem tart megyei sajtótájékoztatót. Sziasztok, azt tőle kell megkérdezni. Én azért tartom ezt fontosnak, mert a térség országgyűlési képviselője vagyok, a választókerület jelenlegi képviselője és országgyűlési képviselőjelöltje, és kb. Egy hónappal ezelőtt volt egy hétfő délelőtt egy közbiztonsági tárgyú egyeztetés, melyen a megyei rendőrfőkapitányság egyik helyettese, vagy rendőrfőkapitány egyik helyettese, a Máté Szalkai rendőrkapitány, a polgármester úr, és több gazda mellett jó magam is részt vettem, és ott elhangzottak ezek a felvetések. Én akár az országgyűlésben, akár itt helyben, a megyében ezt kívánom előmozdítani, ezt próbálom elősegíteni, ha próbálom úgy teszik, próbálok pénzt, forrást vinni a településre. Az már nem az én bűnöm, hibám, felelősségem vagy szégyenem, hogy a kormányzat ezeket az indítványaimat, kéréseimet sorozatosan leszavazza, meg lesöpri az asztalról. Ne legyen igazam, de hamarosan beláthatatlan következménye lehet ennek. Minden esetre nem akarjuk mi jobbikosok rögtön a legvégső lépéssel kezdeni, tehát bármifajta demonstráció különböző hozzánk közel álló szervezetek részéről csak azután képzelhető el, hogy minden egyéb lehetőséget kimerítettünk. De minket innentől kezdve, szépen nyugodtan külön megköszönnénk, hogyha megérvelt, hogy amennyiben az állam, a rendőrség és az előbb felsorolt megoldások nem lesznek hatékonyak, akkor számíthatnak demonstrációra, vagy demonstrációsorozatra, tehát egy fokozott jelenlétre. Nem akarunk Gyöngyös Pata 2 című filmet forgatni, nem akarjuk, hogy ez megismétlődjön, de ha rákényszerítenek minket, a védelemre váró és védelmet érdemlő emberek érdekében meg fogjuk tenni. Mi akarjuk ezt a legkevésbé, de ha nem tudnak rendet tenni, és a tél fogja megmutatni, hogy mit értek az eddigi intézkedések, ha rákényszerítenek minket, akkor nem fogunk habozni.